Úgy gondoltam, hogy ugorjunk bele egyből a beszélgetésbe. Először is egy rövid tájékoztató a Polár Könyvklub eseményeiről. Az idei sorozatnak ez az első alkalma. Ezen kívül puskázok, április 18-án és május 9-én lesznek még beszélgetések, ezeket meg lehet nézni a plakáton, illetve a Facebook események keretében is. Itt egy-egy könyvről fogunk beszélgetni, amelyek már elérhetők, tehát hogyha valaki úgy érkezik, hogy elolvasta a könyvet, az bónusz, viszont a beszélgetést azt megpróbáljuk úgy felépíteni, hogy túl sok spoiler ne legyen benne. Nekem elég határozott véleményem van a spoilerekről, de úgy gondoltam, hogy ami a könyvben elolvasható, az belefér, bár nekem nem, de ha már oda van nyomtatva, akkor ezt kézenfekvőnek vagy adottnak lehet venni. Első könyvünk, amiről beszélgetni fogunk, Selja Ahava A nő, aki szerette a rovarokat című könyve, amely Panka Zsóka fordításában érhető el, aki szintén itt van velünk, és gondolom, hogy a beszélgetés után szívesen ad különböző világosításokat kulisszatitkokról, esetleg kérdésekre is szívesen válaszol. És a szerzőről nagyon röviden, 1974-ben született finn szerzőről van szó, 4 regénye jelent meg, ezek közül ez a második, amely magyarul is napvilágot látott, és az első, ami a Polár könyvek sorozatban jelent meg. Még nem volt könyvbemutatója Magyarországon, úgyhogy mindenféle kérdés fölmerülhet, és a beszélgetés végén egy 10 perc, negyed órát arra szánnánk, hogyha van valakinek kérdése időközben, hogy föltegye esetleg. A beszélgetés angolul fog folyni, de folyamatosan fordítom magyarra, úgyhogy a végén a kérdéseket föl lehet tenni magyarul is, angolul is, és természetesen két irányba megy a fordítás. So, this book, The Woman Who Loved Insects, is actually 2 books, it turns out. There is a long story to this entire narrative, and we could say that it's a story within a story within a story. But I would like first to ask what gave you the idea to begin with. So where did you start writing this novel from? Röviden magyarul a kérdés, tehát hogy ez egy sokrétű, akár történet a történetben ként is olvasható könyv, ezért bizonyos értelemben nehéz is elspoilerezni. És az első kérdésem az, hogy maga a téma az honnan érkezett? Hello. Yes, where did it begin? I started with the theme of metaphor, which is something that I was already dealing with my previous novel, Before My Husband Disappears, which hasn't been translated into Hungarian. But I was in Germany. My husband is German, so we were in Germany. In 2017, it was 300 years from Maria Sibylla Merian's death, so she was celebrated in Germany quite a lot. I didn't know her at that point. I got her first book and started reading about her and went to see exhibitions. Her work was exhibited in Berlin that year. Yeah. Nem egyeztünk meg, hogy milyen ütemben fogunk menni, de ez egy terjedelmesebb egység, amit érdemes lefordítani. Az előző könyvem, ami magyarul nem jelent még meg, a Mielőtt a férjem eltűnik, ezt követően kezdtem el a témával foglalkozni. A férjem német, Berlinben élünk az év nagy részében, és 2017-ben volt a 300. évfordulója annak, hogy Maria Sibylla Merian, akinek az élettörténete részben inspirálta ezt a könyvet, meghalt. Ennek kapcsán beszereztem az elérhető könyveit, írásait, és Berlinben egy sor kiállítás is megemlékezett az ő személyéről, ami egyből felkeltette az érdeklődésemet. I was particularly interested in her focus on change, that she wasn't so interested in the beautiful last stage of a butterfly, but she was more fascinated in the caterpillars, because they are the stage where everything
miracle, magical, unexpectable happens. And this focus on change, that's the true way of life. The kind of essence of life is not stability. It was, of course, something quite radical in the 17th century, when everything was generally seen fixed and ready and created by God. And this is maybe partly also why we are afraid of insects, that we're not quite sure what their real form is. Then I started following the fascination with insects, and I really, really wanted to have Japanese insect culture in the book as well, because in Japan they have, in art and generally in their culture, insects are very, very present in their poetry, their art, and so forth. And then I couldn't go to Japan in the 17th century because nobody could. I couldn't take my character there in Merian's time because nobody from Europe was allowed to go to Japan in the 1700s. So then I had to play with time and imagination and make Maria live a little bit longer. Igen, tehát az egész egy metaforából indul ki, lehet így fogalmazni, a változás metaforájából, ami az életnek egy, vagy talán nem egy, hanem a legfontosabb összetevője. És ami nagyon lenyűgözött Mariannak a fókuszában az, hogy nem a pillangó állapotra összpontosít, hanem azt figyeli meg, ahogyan a pillangó a hernyó formájában már elkezd változni, és ahogy ez a teljes átalakulás végbe megy, és minden egyes életszakaszának egyenlő figyelmet, vagy talán a többi életszakasznak nagyobb figyelmet is szentelt, mint magának, amit a szépségért egyébként értékelni szoktak a pillangónak. És azt ismerte fel, hogy az élet lényege az talán nem a stabilitásban van, hanem pont ebben az állandó változásban és átalakulásban, ami az 17. században egy egészen radikális gondolatot jelentett, hiszen akkoriban a világot inkább tekintették, és az életet egy fix, stabil, Isten által teremtett végállapotnak, amelyben a rovarok valahol félelmet keltettek, talán a mai napig ezért van bennünk egy irtózás, nem bennünk, hanem sokakban egy nem is félelem, de undorodás, vagy valami a rovaroktól, főleg a hernyóállapottól. És egyrészt ez a 17. századi kontextus volt érdekes, másrészt pedig mindenképpen a japán rovar kultúrát és ábrázolásokat is belepróbáltam és bele akartam szőni ebbe a könyvbe, viszont ugye a hősömet a 17. században nem lehetett elvinni Japánba, hiszen Japánt politikai zártság jellemezte, tehát egészen lehetetlen lett volna ezt bármilyen szinten megvalósítani. Viszont a művészet, a kultúra tekintetében azokat a költői elemeket mindenképpen meg akartam mutatni, ezért egy kicsit játszom az idővel és a képzelettel, és így a főhős az kicsit más távlatokban éli az életét, ennyit talán el lehet árulni. Talán részben ez is indokolja, hogy a mágikus realizmus címke elhangzik ezzel a regénnyel kapcsolatban. Erről mi a véleménye? Jó-e egy ilyen címke, vagy... The label Magic Realism has been raised in connection with this book. I don't know how you feel about labeling or this particular label, but maybe this playing with time and the imagination does make it acceptable or even useful to a certain extent? Yeah, I guess I always like to play a little bit with reality, and I've tried to find different ways to do that playing. And I read a beautiful book by Jeanette Winterson, which is set in the Napoleon Wars. And it's still kind of period novel, except that the gondoliers, it takes place
partly in Venice, and the gondoliers, they have flippers instead of feet inside their shoes. They have like flippers, and they can walk on the water. And all the rest of the book is kind of historical, except this little feature. And I thought that that was so wonderful way of breaking reality. And that was like the first time that I got interested in setting a book in a different time period. Igen, előszeretettel játszom a realitással, tehát azzal, hogyan a valóságot megjeleníthetjük. Olvastam egy nagyon érdekes és számomra emlékezetes könyvet, Jeanette Wintersonnak egy regényét, amely a napóleoni háború korában játszódik, és részben Velencében folyik a cselekmény, és minden nagyon korhű és hitelesnek mutatkozik, kivéve, hogy a velencei gondolásoknak nem láb, hanem ilyen úszonyuk, amivel úszóval így a vízen is tudnak járni. Tehát ebből merítettem az ötletet, hogy tulajdonképpen egy majdhogy nem realista összefüggésben is lehet ilyen apró kis elemeket, hát annyira nem is elrejteni, de játszani, így a képzeletet beépíteni abba, hogyan megjelenítünk egy egyébként valósághű történetet. Említettem, hogy Japánban mindenképpen el akarta vinni a cselekményt, viszont ahogy olvassuk a regényt az elején, apró részletekből, tehát az elején nem tudjuk hol vagyunk, nem tudjuk mikor vagyunk. A családmodell azért enged következtetni arra, hogy évszázadokkal ezelőtt játszódik a regény, de semmilyen konkrét utalást nem találunk. Helyszínek is csak idővel így véletlenszerűen bukkannak fel, városnevek, utazások. Viszont az első nagyobb részben olyan 100 oldalig szinte, amint megvan, hogy ki az elbeszélő és kinek a történetét éljük, követhető szinte évről évre, hogy itt 8 éves, itt 10 éves, itt 16 éves, van, hogy ezt meg is említi, van, hogy évszám elhangzik, és aztán egyszer csak van egy ilyen váltás, hogy ez eredetileg is így volt tervezve, vagy egyszerűen Mária története feszítette ezt a burkot, vagy ezt a bubót tulajdonképpen. So a long introduction, because your novel starts in a very chronological way, so it's like a self-biography. We learn that she is 8 years old at this point, 10, 16, we even get some year numbers. So we can, I actually took notes for 100 pages, like here, this is year 60 this, or she is 22 years old, and things like that. And then comes a point where you just change the entire framework. Was this your original plan from the beginning, or was it only that Maria is so strong a character that she burst the story, like she burst a cocoon? Nem hajlandó meghalni, amikor eljön. Yeah, she ends up living for 340 years, roughly. So a little bit less than Virginia Woolf's Orlando, which I checked quite late while writing this. I only then made the link, and I checked how long Orlando lives, and I think it is 370. Anyway, no, I was playing with different sorts of ways of structuring, bringing the 1600s in Europe and then late 1800s in Japan. And other things as well that I've left now out. But so one option would have been that I would have had several characters in different countries, different time zones. But then I just decided to let Maria live through it all. So she goes through a process of metamorphosis and metamorphosizes from a historical character into a fictional one. Igen, hát lehet így mondani, igen, hogy egyszer nem hajlandó meghalni. Azért bármennyire is úgy tűnhet, hogy bizonyos poénokat lelövünk, ez megtévesztő, ugyanis ezek tények, amik igazából a regény élvezetét nem befolyásolják. Összességében kb. 340 év, amit felölel a cselekmény. Utólag, illetve az írás közben ellenőriztem, hogy Virginia Woolf Orlandója ennél is többet, 370 évet, hogyha jól emlékszem.
így ebben a mi történetünkben az 1600-as évek Európájától az 1800-as évek végi Japánon keresztül még további helyszínekre juthatunk el, és ugye fölmerült az, hogy esetleg más és más szereplő kerüljön az egyes időszakokban, más és más helyre, de olyan érdekesnek és olyan erősnek találtam Mária karakterét, hogy úgy gondoltam, hogy megengedhetjük neki, hogy ő maga élje végig ezeket a tapasztalatokat, és egy sor metamorfózison, átváltozáson menjen végig ő maga is személy szerint, és ez folyamatában alakul, tehát hogy a cselekmény előre megy, így az egyik dolog adja a másiknak, és valahol minden kapocs egymással összetalálkozik. Említette az átváltozás kifejezést, a metamorfózis, ami talán nem alaptalanul veti fel Kafkának a nevét, ami egy hasonló tematika, de egész más feldolgozásban. És útközben gondolkoztam más esetleges forrásokról vagy analógiákról is, és az egyik legerősebb ilyen az az Abekóbó-féle homokasszonya történet, ami több szálon is összekapcsolódhat ezzel a cselekménnyel, és az lenne a következő kérdésem, hogy ezekben az átalakulásokban, átváltozásokban esetleg ilyen forrásokból is került inspiráció. So you mentioned the term metamorphosis, and of course that's a very good cue for Kafka and metamorphosis, which is at one point where you even meditate about bugs on their back and evolutionary things. So it's an obvious link that one would make again, but there were other overtones of possible inspirations as well reading the novel, one being a very strong one, Japanese and insectological, the Abekobo, the Woman in the Sand, I think is the English title. So were these or other literary prototypes in the back of your mind at one stage or another when you were writing this novel? Well, Kafka is one of the things that I had to leave out. So one side story that I was playing with was that when Kafka's Metamorphosis is translated into Japanese, which has been done several times, but I read an interview with one of the translators, and she said that the basic problem with translating Kafka into Japanese is that the idea that that book is based on that insects are disgusting doesn't translate into Japanese culture, because they don't find insects. Like this connotation that we in the West have, that insects portray death, like in paintings, or mortality, or rottening, or dirt. They are all totally different toned in Japanese culture. So I found that really, really fascinating. So I tried to fit a Japanese translator into the book, but then that was my lack of language skills, and that I don't read Japanese, I don't read enough German, so it would have been too much. There was plenty of background work already as it was, so I left it out. And Abekobo and the I don't know that one. Really, I No. think I'm not sure it will be a revelation, but I can just recommend it. It was a film and a novel, Okay. so one that, maybe in a magic realist way is actually related to this book. Okay. And I like Orlando, as it turns out in the process of. I will keep the details. So Kafka vonal az valóban fölmerült, az Abekobo az egyáltalán nem, de Kafkával az volt a probléma, hogy ugye amikor itt a japán cselekményszál kibontakozik, akkor mellékszálként terveztem elhelyezni egy ilyen gondolati játékot, hogy Kafka japán fordításai, tehát az átváltozás valóban egy hasonló tematikával indul ki,
és hogy ez milyen jó ötlet lett volna, hogy egy mellékszereplő, egy japán fordító, aki erre valahogy reflektál, viszont kiderült, hogy bár több japán fordítás is létezik az átváltozásból, ezeknek van egy alapvető problémája, ami miatt majdhogy nem lehetetlen japánra lefordítani a regényt úgy, ahogy az számva van, tehát amilyen a recepciója egy európai közegben. Ugyanis Japánban a rovaroknak egyszerűen nincs meg az az eleve undorító konnotációja, amely az európai kultúrában végső soron a halállal, a halandósággal, a rothadással, a mocsokkal állítja őket eleve kapcsolatba. Így egy japán olvasó nem tud mit kezdeni az alaphelyzettel, hiszen ez az alaphelyzet, ez az európai gondolatvilágnak abból a megközelítéséből és alapbeállításából indul ki, hogy a rovar az egy piszkos, a rothadást, elmúlást és a lebomlást jelképező lény, ami egy borzasztó negatív alaphelyzet, és emiatt lehetetlen volt ezt a vonalat belevenni, tehát ez egyik azoknak a mellékszálaknak, amelyek felmerültek, de aztán kimaradtak a könyvből. Az érzésem viszont az volt, hogy ettől függetlenül magára a jelenségre reflektál. So my impression was still that even though Kafka is not directly invoked, but this book is very much like maybe an antithesis to that. Maybe it makes the point how all that is just one way of looking at things. Tehát, mint hogyha az egy megközelítésmód lenne, de messze nem teljesen, ahogyan Kafka hozzááll az egész kérdéshez. Is that, it's not intentional, evidently, but what would you say in relation, so if you compare the two books, if you connect the two books, does your book critique or attack or live together with Kafka's, or? I don't think so. I think they are dealing with totally different experiences and totally different thoughts, and they just use insect and metamorphosis as an expression. But Kafka's metamorphosis is it is a private human. Oh God, I find it an amazing book. It is an inner experience of self-disgust and isolation, inability to reach other people. So, yeah. Oh. Igen, úgy gondolom, hogy nem. Tehát ez alapvetően zsákutca. Van ilyen. Mert hogy az alapkép az természetesen ugyanaz a kiinduló pont, de Kafka annyira más dologgal foglalkozik, tehát végső soron az átváltozás az lecsupaszítható az önmagunktól való irtózás egy magánmegélésére, aminek ez a kép, ez a metaforája, ez a megnyilvánulása, de ezen kívül lényegileg nem kapcsolódik ahhoz a rovar metaforához, ami körül ez az én könyvem forog. Absolutely agree on that. Maybe we could do the little reading at this point. Az volt a tervünk, hogy egy rövid részletet, tehát egy bekezdést finnül, majd egy hosszabb részletet én felolvasok, tehát ugyanazt a részletet, aminek ez az első bekezdése magyarul, és egy olyan részt választottunk ki, ami kvázi mint a cseppben a tenger tartalmazza azt a cselekménykeretet, amelyből kiindul a regény, és amihez valahol vissza is tér. Onko täällä joku, joka ymmärtää suomea? Kiva. Olipa kerran neito, joka rakasti perhosen toukkia. Hän keräili niitä purkkeihin ja laatikoihin ja kaikissa niiden karvaisissa, nahkaisissa, supistuvissa ja venyvissä muodoissaan. Antoi niiden kulkea pitkin käsiään ja hihojaan. Päivät pitkät hän vietti vain toukkiaan tutkimalla. Neidon palvelijat kammosivat tätä harrastusta, eivätkä suostuneet siihen osallistumaan. Niinpä neito pyysi naapuruston kerjäläispoikia apuun. Hän lähetti pojat kiertämään lähistön peltoja, puistoja ja puutarhoja ja keräämään hyönteisiä. Egyszer volt, hol nem volt egyszer egy leány, aki imádta a hernyókat. Üvegcsékbe és dobozokba gyűjtögette őket,
akármilyenek voltak is szőrösek, bőrösek, ruganyosak vagy harmonika alakúak, hagyta, hogy végigmásszanak a karján és a ruhája ujján, naphosszat csak a hernyóit figyelte. A leány szolgálói undorodtak ettől az időtöltéstől, és nem voltak hajlandók részt venni benne, ezért a leány a környékbeli utcagyerekeket kérte meg, hogy segítsenek neki. A fiúkat kiküldte a közeli mezőkre, parkokba és kertekbe rovarokat gyűjteni. Délutánonként a fiúk elhozták neki, amit találtak, és minden egyes példányt megneveztek, aminek tudták a nevét, ha pedig a hernyó ismeretlen volt számukra, a leány maga adott nevet neki. A cselédek elkergették a koldus fiúkat, és megszitták a leányt, aki nem akart a paraván mögött maradni. Abban az időben ugyanis úgy tartották, hogy sem az ördögnek, sem a nőnek nem szabad egyenesen a szemébe nézni, így még az apja sem nézett a lánya szemébe, csak a paraván mögül beszélt hozzá. A leány megszitta a szolgálóit, mondván: butaság csodálni a virágokat és pillangókat, és elfelejteni a dolgok valódi természetét. Nézzétek csak, hogyan nőnek és változnak át a hernyók, milyen komolyan és eltökélten próbálják megvalósítani önmagukat. Az embereknek példát kellene venni ezekről a kis teremtményekről, és természetes módon élni, jelentette ki a leány, és nem ritikította a szemöldökét, hanem hagyta, hogy olyan bozontosan nőjön, mint a szőrös hernyók. Sőt, a fogait sem festette feketére. A fogai meztelenek, ledeztek a szolgálók. Alig telt el nap anélkül, hogy a leány ne pörölt volna a szolgálókkal. Sokszor kizavarta őket a szobájából, ugye a szobája rendetlen volt, és sokszor büdös is. A leány szülei is aggódtak. Ő miért nem olyan, mint a többi lány? Olyan furcsa. Pedig nem is buta, ha komolyan beszélnek hozzá, bőrszavakkal válaszol. És azt mondták a lányuknak: gyermekem, képzeld el, mit gondolnak rólad az emberek? Egy lánynak szépnek kell lennie. Nem illő, hogy az embereknek ezek a bogarak jussanak eszükbe rólad. A lányuk pedig így válaszolt: kedves anyám és apám, nem érdekel, hogy mások mit gondolnak, hiszen mind ostobaságokat gondolnak. És ami a legjobban feldühít, hogy valójában nem gondolnak semmit. Az emberek szeretnek fényűző selyembe öltözni, de vajon elgondolkoznak-e azon, hogy azt a selymet kiszőtte? A szárnyra kapó pillangó, az már haszontalan. Egy darabig repül, aztán elpusztul. Ezt kellene csodálnunk. A selyem csillogását és puhaságát valójában a hernyó szőtte. So this focus on the worm, the silk worm rather than the silk butterfly, is one of the main metaphors of the book. But there's also something that you mentioned with Kafka in mind, the isolation, so self-loathing and isolation. And that isolation also comes across in this book through silence, quiet, and even muteness when somebody deliberately doesn't say things. And at one point it writes that this is where the freedom lies. Tehát ez a megvetettség, illetve ezen túl a Kafka kapcsán már említett elszigetelődés, ez nagyon fontos elemként megjelenik ebben a regényben is, mint a csönd, a hallgatás, az elhallgatás, az elnémulás, és ezáltal egyfajta, másfajta szabadság megjelenése. Ezzel kapcsolatban van most a következő kérdésem. So how do these things connect? The muted, the suppressed, the silent, and maybe the free? Well, this paragraph was this is part of the Japanese story that's intertwined into the book. So it was written in 1100s in Japan by an unknown author. We don't know how the story ends because it's just a fragment. So we don't actually even know what the meaning of the story is. It is unfinished story. So whether it is meant to laugh at that disgusting girl, or whether it is meant to present her as a brave individual, we can't be sure. And it was quite magical to find this story because I was in writing the book, and I found this very, very old story that seemed to tell about a very similar woman, including anecdotes like having the neighborhood boys helping her to find caterpillars. Merian did that as well. And she also was questioned or laughed at by her community.
Before I translate, can you tell us how hernyós nyanya sounds in Finnish? That is, the caterpillar hag or whatever is the thing that those children mock her with. The caterpillar hag or whatever. Tokka akka. Tokka akka. Worm woman. Yeah, hernyós nyanya in Hungarian, so I think that's a pretty good translation. Tehát ez egy egészen varázslatos pillanat volt rátalálni erre az 1100-as években született japán szövegre, egy ismeretlen szerző története, befejezetlen történet, nem tudjuk, hogy ezen a lányon szörnyűködni kéne, nevetni kéne, undorodni kéne tőle, vagy azt kéne gondolni, hogy micsoda bátorság, hogy szembe mer szállni az elvárásokkal és a konvenciókkal. És fantasztikus volt az a pillanat, amikor a tudatára ébredtem, hogy van ez a szöveg, mert akkor már dolgoztam a regényen, és kiderült, hogy olyan azonos elemeket tartalmaz, mint ahogy Marianneról is tudjuk, hogy az utcagyerekeket kérte meg, hogy segítsenek neki hernyót gyűjteni, mert hogy a emelkedett társaságban erre senki sem volt hajlandó. És olyan párhuzamok vannak egyébként is, amelyek anekdotikus szinten összekapcsolják a két történetet. I'll come to the silence in a moment. I wanted to write a book about human and nature and God and what happened to that last bit as the centuries passed, and how the relationship between human and nature and science and religion has changed during the centuries. But this time, by choosing as the main character, the human part is now presented by a woman, not a man, as it still often is, which means that the woman, especially a few hundred years ago, but we can still think whether that is relevant even today, the woman doesn't have the same volume for her thoughts. Back in Marianne's time, women didn't really have any space in public life for their thoughts. It was considered indecent to share your thoughts if you were a woman in public. Like it was in a similar way that it would be indecent to undress and be naked, like expose your body, expose your thoughts, were similar sins back in the day. Igen, a csendre visszatérve, ugye a csönd az egy nagyon erőteljes kifejező eszköz, amikor olyan gondolatok merülnek föl, mint az ember, a természet és Isten is, amiről eddig még nem esett szó, de a regénynek egy nagyon fontos eleme, mert azt is megpróbáltam kicsit kikutatni, vagy megvizsgálni, hogy évszázadok során hogy változtak ezek a dolgok, és ezeknek az egymáshoz való viszonya. Tehát az ember, a természet és az Isten, a tudomány és a vallás keretei között legelsősorban, és ami nagyon fontos, hogy az emberi elem az egy női elem, ami még mindig a mai napig egy választás, egy döntés kérdés, ami úgy gondolom, hogy elég baj, mert az egyértelmű, hogy évszázadokkal ezelőtt a női tér erősen be volt szűkítve, de felmerül a kérdés, hogy a mai napig ez milyen mértékben maradt fenn, tehát talán ez még ma is problémát, vagy legalábbis kérdést vethet fel. A Marianne korában a nőknek egyáltalán nem volt semmilyen tere, hogy a nyilvánosságban megszólaljanak, hogy a gondolataikat megosszák. Szemérmetlennek minősült a gondolatok közszemlére bocsátása, majd hogy nem abban az értelemben, ahogy a test közszemlére bocsátása szemérmetlennek minősült, és konkrétan bűnnek. Ez egyrészt az, ami a csöndet eredményezi. And in different times and in different countries, women have had to deal with this, like how can they express themselves if the society doesn't give space for it. Women didn't really publish books back in 1600s, or if they did, it was normally
then published in their husband's or their father's name. And then in the foreword, the male guardian would kind of explain that this humble woman doesn't really want her name to be public, but she's now written this book. So Maria had to deal with this. She published her own work, but she wasn't educated, so she didn't speak Latin. She wrote in German. And in similar way, in the Japanese part, there's a side character there who is a female doctor, and that character is also based on a real-life character. She was gynecologist or midwife, and it was because she was raped when she was very young, so she couldn't marry, so she was the practicing medicine then became her way of surviving, but she as well was without a kind of true status in the society. Igen, és ez odáig ment, hogy könyvet kiadni sem lehetett női szerző által, csak úgy voltak nők által írott könyvek, de ezeket általában vagy a férj, vagy az apa nevén adták ki, és az előszóban egy tekintélyes férfi elmagyarázta, hogy ez a szerény asszony inkább nem adná a nevét ahhoz a szöveghez, amelyet egyébként írt, és ehhez képest is egy drámai változás, hogy Mária saját maga adta ki a saját műveit, ugye rajzolt és hozzájegyzeteket fűzött különböző rovartani érdekességekkel, de ehhez hozzá kell tenni, hogy nem lehetett formális oktatásban része, tehát nem tudott latinul, ezért németül írta a feljegyzéseit, és a könyvben megjelenik az ő japán alter egója, vagy ellentétpárja is, vagy egy mellékszereplő, aki párhuzamos, de sok tekintetben eltérő életpályát jár be, és egy valós létező orvos személye és élettörténete alapján bontakozik ki és tárul a szemünk elő. Egy nőgyógyász és bába volt egy személyben, az első hivatalosan orvosként működő nő Japánban, akinek az élettörténetéhez hozzátartozik, hogy megerőszakolták, és így nem házasodhatott, így jobb hiány az orvostudomány felé fordult, és itt teljesedett ki, de teljes státuszú orvosnak sohasem fogadták el egyébként. Tehát ezek a szempontok, ezek nagyon fontos befolyásoló tényezők ezekben a történetekben. Említi a nyelveket újra és azért bizonyos párhuzamok is, vagy különbségek is, mint a fölmerülnének. Van egy harmadik mellékszereplő, aki 14 nyelven beszél, etióp szótárat adott közre, hogy szerzőként ezen a skálán hova helyezi magát. So you've mentioned languages repeatedly and language barriers and transmissions, and there is another side character, another woman who speaks 14 languages and has authored an Ethiopian dictionary. And this raises a question of you as an author. So where would you put yourself in the matrix of these characters? So it's clear that there's a lot that resonates between you and these very strong female characters, but how would you describe your relation with them? While writing this, I did think a lot about what it is to be a woman and what's the word in English? Well, an author. You can ask yeah, I'm not sure if I know the word in Finnish either. Somebody who stands on their own feet and
is the doer, is the one who does, not the wife of the one who does. Independent, active. Yeah, actor. Maybe. Yeah. Autonomous. Yeah. Autonomous. And how easily I feel like I as an author, as a contemporary Northern European author, still sometimes feel that I am limited or somehow constrained because of my sex. My books are more often approached in this with the assumption that they are dealing with relationships, for instance, or emotions, and with this book, where I so clearly wanted to focus on things that are on a bigger scale, and I wasn't interested in the relationships at all. And it's sometimes still challenging. So in that sense, I can very well relate to Maria's struggle and all the women's struggle that are in the book. Igen, valóban fölmerül a kérdés a mai napig, hogy mit jelent nőnek lenni, abban az értelemben, hogy ahogy keressük a szavakat, hogy független, aktív, cselekvő, autonóm személyként megállni az embernek a helyét, akár a mai, akár a régebbi világban. És a mai napig azt kell, hogy mondjam, hogy női szerzőként korlátokba ütközöm a nemem miatt, vagy legalábbis bizonyos olyan kényszerek tűnnek fel újra és újra, amelyek minthogyha elvárásként jelennének meg, hogy azt várják tőlem, hogy az én regényem, vagy azt feltételezik, hogy ezek a könyvek, ezek a kapcsolatokkal, emberi kapcsolatokkal, viszonyokkal fognak foglalkozni, az érzelmekkel fognak foglalkozni, és én ennél sokkal nagyobb léptékű dolgok iránt érdeklődöm, és nagyobb szabású dolgokat szeretnék megmutatni. És így az emberi kapcsolatok szinte egyáltalán nem érdekelnek. Ebben nagyon is átérzem, hogy Mária hogyan élte át ezeket a kapcsolatokat, amelyek különböző személyekhez, férfiakhoz, nőkhöz fűzték. És benne pedig az merül föl, hogy valóban a kapcsolatok valahogy beleerőszakolják magukat ebbe a könyvbe. Sokszor az embernek ez az érzése. So it's not perhaps mistaken to feel, because I felt repeatedly that somehow relations almost force themselves into the book when you don't want them there. Yeah, exactly. Tehát, igen. Yeah, that's exactly how it happens. Yeah. Because of fact. Because I'm not interested in them. My imagination doesn't work there. It's like the manuscript itself, it's kind of pushing it, like, come on, you have this husband here, they don't have a child between, because in real life they have 2 children and there's 10-year gap between them. We don't know why, but it's like the script is kind of pushing it there that, come on, explain. There has to be a reason, so then I had to make something up. Igen, tehát abszolút így van, tehát hogy a kézirat majdnem a kézirat követelte ki, hogy itt van ez a házasság, tudjuk tényszerűen 2 gyerekük volt, 10 év különbséggel születtek, de ez nem pont így van, de valahogy valamit mondani kell erről, valahogy meg kell magyarázni, hogy mi ez, hogy 10 év különbség, tehát ez annyira nem életszerű ebben a korban, és így tovább, tehát hogy ezek beszűrődnek, betolakodnak tulajdonképpen egy sokkal fontosabb és nagyobb léptékű elbeszélésbe. Utolsó, mielőtt a kérdéseket megnyitnám, fölmerült, de csak így futtában, és azért ennél több szerepe van az egész regényben Istennek, illetve a teremtésnek. És hogyha erről teljesen általános reflexiót adna, nem is akarom konkrét kérdéssel leszűkíteni ezt a témát, de ugye megemlítettem már Istent és a teremtettséget a világban, hogy ez hogy hol kap helyet tulajdonképpen. Before we open the questions, there is one major issue which I haven't mentioned, you mentioned it in passing, but I think it does take up much more of the book than we have so far mentioned, and it's God and religion. And maybe
just a general question, like how does that, I mean, if relations, okay, but how does God fit into this world? Well, that is the one relationship that there is in the book, and it lasts for 300 years, and then God goes. I was very uncomfortable with this, that there was so much God in the book, because it's not very fashionable theme in contemporary literature. But because I was writing about creation, at the beginning of life, eggs and worms and conception and biology, and because the book was set originally in 1600s, God was back then explanation for everything. It was the basis for all that we call now science, because science and religion and art and philosophy were all mixed up. They didn't exist in those terms back then yet. And God was kind of the fundamental layer for everything. So I couldn't get away. But I was really, really uncomfortable, and I had to read books that somehow write about belief, and kind of show myself that it doesn't have to be embarrassing. Igen, tehát ez az egyetlen kapcsolat, ami valóban nyomatékosabb és talán pozitívabb helyet foglal el a regényben, mint az emberi kapcsolatok. Ez az Isten kapcsolat, ami 300 éven ível át, és aztán Isten végső soron kilép ebből a kapcsolatból, lehet így fogalmazni. És ezzel sokat birkóztam, mert ez nem igazán divatos téma. Ugye egy mai regényben a Istenről való elmélkedés, ez nem az első dolgok között van, ami kézenfekvés magától értetődő, viszont a regény cselekménye pedig megkövetelte, hiszen a 17. századi közegben, amikor az életről, az élet kezdetéről, a fogantatásról, a petéről, a hernyókról, a különböző életformák kibontakozásáról, a biológiáról beszélünk, akkor Isten van mindennek a legalján, mint végső magyarázat. Nem válik el egymástól a művészet, a tudomány, a filozófia és a vallás olyan módon, ahogy manapság elválnak egymástól. Minden területen összekeverednek, és hogyha egy kérdés felmerül, ami nem tudnak választ adni, akkor a válasz az Isten lesz. És ez a hit, ez olyasmi volt, aminek szintén nagyon mélyen utána kellett olvasnom, viszont ennek a kutatásnak a során rájöttem, és egy nagyon pozitív élmény volt, hogy nem kell ennek kínosnak lennie, tehát ezt meg lehet írni anélkül, hogy kellemetlen, kötelező, szükséges rossz legyen ebben a cselekményben. And the whole history of science is kind of intertwined with church, and it's a dialogue between church and religion. And like, for instance, Charles Darwin was writing a lot about how he can sort of combine his theory and still kind of keep it within the Christian framework somehow. Not just for academic reasons, but he was married to a woman who was deeply religious, and he loved her. And it was a very, very personal issue in their marriage, and it's really touching to read their letters, because Darwin, when he went to propose to her, his father said to Darwin that, can you just keep quiet on your academic work, that can you just leave it out? But he couldn't, because he was in love with her. So he went to Emily and said that, look, I want to marry you, but I'm working on this theory and I'm dreading where it's going to take me. Igen, és ennek során kiderült, hogy a tudománytörténet mint olyan nem választható az egyháztól és a vallástól. A kezdetektől fogva a kettő párhuzamosan megy olyan mértékig, hogy Darwin, aki aztán tényleg nem úgy ment be a köztudatba, mint egy keresztény tudós,
Egész hosszú időt töltött azzal, hogy megpróbálja összeegyeztetni az elméletét a keresztény gondolkodásmóddal, amire nem is tudományos indokai voltak, hanem egy abszolút személyes indoka, mégpedig az, hogy a felesége mélyen vallásos volt, és ő roppant mód szerette a feleségét, és ezért mikor meg akarta kérni a kezét, akkor az apja azt tanácsolta neki, hogy fiam, a tudományos munkádról inkább hallgass. Az lesz a legjobb, az lesz a legbiztosabb, de ő nem tudott hallgatni, mert őszintén szerette ezt a nőt, és így megtalálta annak a módját, hogy hogyan tegyen egy vallomást. Tehát a szerelmi vallomás az egyúttal egy tudományos vallomás is lett, és a levélváltásuk az egészen megható. El lehet olvasni, hogy félig mentegetőzve, félig reménykedve, félig pedig rettegve attól, hogy hova fogja az ő tudományos kutatása elvinni őt a vallástól, milyen messzire, és ez milyen hatással lesz a kapcsolatukra. Ez a történet az egyébként happy end-el ért véget. It ended happily eventually because of the sincerity of his confession. Yeah, well, they managed somehow, but his wife did think that they don't get to the same place after death. Igen, egy apró kivétellel, ami azért nem egy apró probléma, de az, hogy a felesége ugye kétségek között maradt, sőt, biztosnak tekintette, hogy a halál után nem fognak ugyanoda kerülni. Tehát ez keresztény szempontból azért nem elhanyagolható probléma, de a házasság ettől függetlenül legalább működött. It's very sweet. I mean, Darwin, in his letter, he writes that you don't know how many times I have wept over this fact. Igen, Darwin egy ponton azt írja az egyik levelében, hogy el se tudod képzelni, hogy hányszor és mennyit sírtam ezek miatt. Ugye az aggódás és tehát abszolút megható. Ez egy olyan emberi oldal. This is a human side that one doesn't readily think of when one thinks of Darwin. Úgy gondolom, hogy én most jobban teszem, hogyha elhallgatok, és remélem, hogy van a közönségből esetleg kérdés, amelyet szívesen feltennének, ha már könyvklub. Én azt szeretném kérdezni, hogy van egy néhány művészeti alkotás a könyvben, különösen egy szőnyeg, hogy ezek valós műalkotások, megtekinthetők valahol, vagy úgy inspirálták őt, vagy kitaláció. Yes, one more thing that we didn't talk that much about. Ugye a képzőművészeti vonal még egy dolog, amit nem bontottunk ki a maga teljességében. So fine art and artworks and applied art for that matter. A lot of artworks are mentioned in the book. Among them, a very special carpet. And do these or did these actually exist, or some of these, and did they inspire you through a direct contact, or did you just imagine them up? The carpet where she rose. Yes, for example. I have. No, it's. I'm not sure. Nem emlékszem. I see it very clearly, but I'm not sure now. I have researched carpets with these patterns, so it is based on some carpet, but not a real one. No, yeah, not completely. Igen, nagyon sok kutatás, egészen a szőnyeg mintázatokig bezárólag nagyon sok kutatás van mögött, a regény mögött, de azt kell mondanom, hogy a konkrét szőnyeget nem láttam, ami ez a minta lett volna, tehát ez egy kitalált szőnyeg. De fontos, a cselekmény szempontjából egy nagyon fontos lépése a metamorfózisnak. So it's a very important part of the metamorphosis, without giving any more details, but this is one of those elements that makes the entire plot very followable and helps this willing suspension of disbelief. Ugye a mágikus realizmus kapcsán mindig fölmerül a hitetlenkedés önkéntes és vállalt felfüggesztése, és ez például ez a szőnyeg, ez egy ilyen pillanathoz kapcsolódik, ami ezt elősegíti. Más kérdés esetleg? Bennem felmerült az, hogy vagyis egy kérdés, hogy bocsánat, kicsit olyan bugyuta leszek, de muszáj. Szóval, hogy egy nő, hogy gondolja azt, hogy a rovarokhoz fog vonzódni, vagy hogy miért vonzódik egy nő a rovarokhoz, és
hogy mi lehet mögött, hogy egy ősi ösztön, ami mögött talán a születés van, a metamorfózis, a változás, és hogy a nőknek ez a fajta, vagy nem tudom, velük született talentuma, vagy hogy mondjam, természetessége, ami a férfiakban nincs, vagy pedig egy tiltakozás. Yeah, so my question, maybe it sounds a little naive or simple, but where does this whole idea come from? There is this woman who turns towards insects. So what is your take on this? Is this a kind of ancient instinct, would you say, that relates to birth and metamorphosis and change? Or is it an inborn talent? Or is it perhaps even a protest against the male world? So this is something that men just cannot possibly conceive? Nem volt annyira bonyolult a kérdés, azt hiszem, hogy a reakcióban. Well, no, I don't think it's a gender-related thing to be able to change. And I'm not, just as a sort of personal thing, change is something that I have always been interested in. Like, I'm always more interested in the part that human can change, rather than, oh, how similar you still are. You were just like this already as a child, and you are da-da-da-da. And I'm always more touched by those stories where somebody manages to change by themselves. Nem hiszem, hogy ez ilyen gender kérdés lenne, egy férfi-nő kérdés, de úgy gondolom, hogy ez számomra egy személyes kérdés. Engem mindig is a változás érdekelt jobban, mint az állandóság, és hiszek is abban, és rendkívülinek tartom, hogy az emberek képesek változni. Mindig ellenszenves volt, és valahogy ijesztő is, amikor valaki azt mondta, hogy igen, már gyerekként is ilyen volt, olyan volt, ez érdekelte, az érdekelte, és úgy gondolom, hogy ennél sokkal fantasztikusabb, hogyha valaki képes változni, sőt, akár saját erejéből képes megváltozni. And I think also that there is a certain energy that to do with this ability to change that scares us. That we like things when they are defined and set and stable, and they stay in their boxes and they keep their names. And then when certain creatures or characters or human beings sort of don't stay in their box and they transform into something else. There is something that is kind of threatening to us. Igen, és úgy gondolom, hogy a változás képességét, az az energia, ami ezt lehetővé teszi, az ijesztő is lehet. Tehát sok esetben érezzük, hogy szeretjük a címkéket, a dobozokat, a nyugvópontot. Tehát, hogyha valakit be tudunk tenni valahova, és akkor az ott van. És amikor egy lény, egy teremtmény, egy ember nem így viselkedik, hanem kiugrik a dobozból, kilép azokból a keretekből, ahol őt megnyugtatóan eddig tudtuk, akkor az akár félelmet is ébreszthet, és ez a változásnak az az oldala, ez az energia, ami különösen érdekes számomra. It's like one of those basic nightmares where somebody you know, their face changes into something, or a safe character changes into an animal, or it's a sort of very archetypal thing. Igen, ez amit akár rémálmokból ismerhetünk is, amikor egy közeli hozzátartozónk vagy ismerősünk arca hirtelen átváltozik, akár egy állattá változik át, vagy valaki, aki mellett biztonságban éreztük magunkat, hirtelen támadó, fenyegető jelenlétként mutatkozik meg. Ez tulajdonképpen egy archetípusos emberi tapasztalatnak is tekinthető. Időnk végére értünk. Nagyon szépen köszönöm a
nagyon remek kérdéseket. Thank you very much for a most inspiring discussion that I think will help readers see even more into the lines and into these nuances that reflect these ideas. Nagyon szépen köszönöm az írónőnek, hogy segítségünkre volt, és beavatott némely kulisszatitkokba, illetve háttérszálakba a könyv kapcsán, és mindenkit szeretettel hívunk a következő 2 könyvklub alkalomra, és a beszélgetés ezzel lezárult, viszont a dedikálás az pedig most fog megkezdődni. So, please, if you have a copy of the book, this is the time to have it inscribed by Selja Ahava. Thank you very much. Thank you. Pleasure.